Sziasztok! Most az ikerlángoknak nézzük meg, hogy hogy áll az ő kapcsolatuk, milyen szakaszban van, ők hogy vannak egymással és egyedül, úgyhogy erre kérünk ma valamilyen üzenetet, útmutatást. Nálam az én értelmezésem szerint ikerláng férfi és nő kapcsolata, és az én értelmezésem szerint az ikerláng kapcsolódás nem a hagyományos földi szerelem megélése a fő célja, sőt, szerintem nem is nagyon kis százalékban valósul meg. A gyermekek, az utódok az ő esetükben nagyon ritkán történnek, és nagyon késői életszakasz a leginkább, amikor nekik esélyük van arra, hogy összejöjjenek. Addig megy a csiki-csuki, de ez több-több lépcsőben és több szakaszban történhet, úgyhogy hogy most éppen hol tartanak, pont erre kérdeznék rá. Úgyhogy szeretném kérni, hogy ez az ikerláng pár kapcsolata hol tart, mit lehet tudni róla, erre szeretnék választ kapni, hogy ennek a párnak hol tart az ő kapcsolódásuk. Mit tudhatunk meg az ő kapcsolódásukról? Milyen az ő kapcsolódásuk? Úgy tűnik, hogy itt ugye egyik fölfordult, a másikat én fordítva akartam letenni, tehát azért itt időnként előfordulhat náluk a szerepcsere. Úgy gondolom a szerepcserét, tehát, hogy hol egyik, hol másik bizonytalanodik el, vagy játsza el azt a szerepet, amit korábban a másik fél. Mert úgy látom, hogy itt azért olyan szituációk is vannak, amikor ők hát a sorssal veszekednek, illetve nincsenek kibékülve azzal, ahogyan megélik a dolgokat, és ez hol egyiknél fordul elő, hol másiknál. Minden esetre a kettejüknek a viszonya, a kettejüknek a kapcsolata az nagyon is kellemes, nagyon örvendetes, de lehetséges, hogy ők most nincsenek együtt, sőt, valószínűleg nincsenek együtt. Viszont úgy látom, hogy a bizonytalanságot azt már maguk mögött hagyták. A bizonytalanságra én úgy érzem, hogy azt a bizonytalanságot, hogy ő nekik most egymással van dolguk, vagy nem. Tehát olyan, minthogyha ezt így többnyire, és akkor itt megint azt mondom, hogy mivel hogy én meg akartam fordítani, lehet, hogy időnként még följön bennük az eshetőség, hogy de biztos, hogy nekünk együtt van dolgunk. De alapvetően ezt így már nem kérdőjelezik meg, tehát hogy mind a ketten tudják azt, hogy nekik dolguk van egymással. Hogy mi és mennyi, az majd kiderül, hogy mi és mennyit tudnak belőle pontosabban, hogy mi a dolguk, és ebből mit tudnak, az majd később kiderül, de az a lényeg, hogy ők egészen biztosak abban, tehát, hogy ezeket a kétségeket, ami a másikkal kapcsolatban volt, tehát, hogy akarom-e őt, nem akarom ezt a kapcsolatot, vagy akarom, itt mind a kettő már ezen túl van, mind a két fél úgy gondolja, hogy ők teljesen összetartoznak, és ez nem mond ellent annak, amit az előbb mondtam, mert hogy attól függetlenül nem az látszik, hogy ők együtt vannak, tehát hogy ahhoz, hogy ők kiérdemeljék a közös életet,
ahhoz nekik még tenni kell dolgokat, valószínűleg az önismeretükkel is, illetve az életfeladatuk terén. És például lehet az, hogy az egyik fél, a tudatosabb félnek van olyan feladata, hogy ő neki meg kell osztani a tapasztalatait valakikkel. Mármint úgy értem, hogy ezt az önmunkával kapcsolatos. Nagyon sokan közülük a segítői szakmában vannak, és ez a segítői szakma, ebbe beletartozhat az orvos, beletartozhat az ápoló, beletartozhat a mentős, a pszichológus, bármilyen segítő, természetgyógyásztól kezdve a coachok, mindenki beletartozhat ebbe, mert főleg akkor, hogyha ezt most nem régen, tehát azután kezdi el, vagy azután volt neki ösztönzése, hogy megismerte ezt az ikerlámpárját. Na, akinek ilyen van, ott azért lehet gyanakodni, hogy itt azért nagyobb dolgok vannak, mint ami ugye elsőre látszik, viszont, mint ahogy mondtam, ez a kapcsolat azért magában rejti azt is, hogy itt azért a happy end, az kétséges és nagyon kemény munka, önmunka előzi meg, ha ezt így ki is érdemlik. No, de akkor megnézzük azt, hogy mi ez a bosszúság itt. Mi ez a bosszúság? Ami miatt bosszankodnak? Hát igen, a nagy átalakulás. Tehát amit mondtam, hogy időnként lehet, hogy vagy felváltva, vagy mind a ketten egyszerre perlekednek a sorssal, nem értenek egyet azzal, hogy nekik mi dolguk van, meg hogy mi a feladat, meg hogy miért így van, de mintha már ezt is kezdenék hátrahagyni, ugyanakkor azt is mutatják itt, hogy alapok, hogy etéren is nagy átalakulások várhatók, illetve vannak folyamatban, és méghozzá az elkötelezett kapcsolatokhoz való hozzáállásban, és az ott kimondott ígéretekben, azokban a dolgokban, amiket korábban lehet, hogy úgy gondoltak, hogy megszeghetetlen ígéretek, vagy mindegy, hogy ez most ígéret volt, vagy egyszerűen csak ilyen, kedveskedésnek szánt fogadalom volt, és nagyon gyakran nem is meggondoltan történtek ezek a kinyilatkoztatások, és annak a felülvizsgálata, illetve annak az átformálása az, ami itt a helyzettel való kinemegyezést mutatja, vagyis hát amiatt vannak a leginkább belső vitáik a sorssal. Tehát például mondok egy ilyet, hogy egyik vagy mindkettő már kapcsolatban van, házasságban, és akkor emiatt perlekedhetnek az égiekkel, hogy de miért most kellett találkozni, miért nem lehetett 5 évvel, 10 évvel, 20 évvel ezelőtt találkozni, és akkor majd akkor fognak ezek a belső kételyek és konfliktusok, ez a fajták elcsitulni, hogyha megértik azt, hogy ezek a kapcsolatok, amik miatt most reklamálnak, azok milyen tanítással szolgálnak. Mit kell nekik abból megtanulni, mi az, amit abból látniuk kell, mert hogy ilyenkor mindegyik esetben azok olyan karmikus kötelékeket tartalmaznak, azok a kapcsolatok, amit muszáj megoldani, mert az a kötelezően elvégzendő életfeladatok közé tartoznak, és ha nem oldják meg, akkor nincs ez. Tehát akkor ez a
az olyan, mint hogyha ez egy ilyen beugró kérdés lenne egy vizsgához, egy bármilyen vizsgához, hogy na, azt a feladatot megoldottad, mármint azt a kapcsolatban, azt a problémát, azt megoldottad? Ha nem, akkor bocsi, majd legközelebb megpróbálod újra. Szóval körülbelül így lehet ezt értelmezni, ezt a szituációt. Úgyhogy nem egyszerű. Na, de megnézzük azt, hogy a tolvajt, hogy mi az, amit maguk mögött hagynak, mi az, amin végre sikerül túljutni. Hát, leginkább, igen, a női félnek azokat a hitrendszereit, azokat, amelyeket az előbb is mondtam, hogy lehetséges, hogy itt segítő szakmában dolgoznak, vagy legalábbis aki előbbre tart már, mint tudatosodás szempontjából, vagy ezeknek a feladat megoldás, kötelezően elvégzendő feladatok megoldása szempontjából, és az ő esetében látjuk azt, hogy ő már kezdi maga mögött hagyni ezeket a feladatokat. Tehát a női fél, mint ahogy az előbb is mondtam, hogy gyakori az, hogy ő tart előbb, nem kizárólagos, csak a nagyobb százalékban, és ő ebben a égi küldetésnek a megvalósításában azért előbbre tart. És akkor még a bíróra is kérnék szépen. Lehetséges, hogy a tekintetben is változás van bennük, hogy azok a vágyak, amelyek a szerelmük megélésével kapcsolatosak, és korábban lehet, hogy úgy érezték, hogy nem sok esélye van annak, meg nincs is értelme ennek, olyan, mintha ennek a bizonytalansága szűnne meg, vagy az csökkenne, tehát hogy egyre inkább azt érzik, hogy lehetséges ebből valami. Elképzelhető, hogy a női fél itt is erősebb, már mind a kapcsolatban itt is ő a bizakodóbb, ő az, akiben nagyobb mértékben sikerült ennek a bizonytalanságnak a maga mögött hagyása, és a párja esetében az még hát nem olyan jó helyzetben van. Viszont amit ma éppen még nem mondtam, megvan közöttük az energetikai szál, és amit az egyik az maga mögött tud hagyni, illetve feldolgoz, az olyan, mintha átmenne a másik félnek is, és legalábbis én eddig úgy tapasztaltam, hogy olyan, mintha így telepatikusan, vagy én nem is tudom, így energetikai szálon keresztül, ők tanítanák egymást. Egyik tanítja azt, amit ő tanult, másik tanítja a másiknak azt, amit ő tanult. Illetve az igazság az, hogy ahogy én tudom, és amit én eddig tapasztaltam, az is ezt támasztja alá, meg hogy azért is vannak az ikelláng kapcsolódások, hogy az életfeladatokat, vagyis azok, ami a küldetésük része, azt így gyorsabban és hatékonyabban tudják megoldani, pontosan ez a nagy vonzás miatt, meg ez a nagy összhang miatt, és ez az, hogy párhuzamosan, amit mondtam, hogy ők párhuzamosan tanulnak, megosztják egymással a megszerzett tudást, és akkor nem kell erre külön-külön úgymond időt és energiát pocsékolni, hanem így oldják meg, és így van ez előre leosztva, hogy amíg az egyik tanul egy dolgot, addig a másik tanul másikat. Például amikor az egyik személynek az a feladata, hogy ő megtanulja a felelősségvállalást, a függetlenedést, a gyermeki viselkedést, a gyermekies viselkedést, addig közben a másik személy meg megtanulja
a női energiáinak az aktiválását, megtanulja azt, hogy elengedi a mindig mindent én akarok irányítani, meg én jobban tudom, és én el tudom neki mondani, és független attól, hogy ő segítő, mégis meg kell tanulnia azt, hogy nem kell mindig mindenkinek segíteni, hanem csak annak, és csak akkor, amikor kérik. És ha a másik fél nem kéri, akkor ő neki ezzel dolga van, és hagyni kell, hogy ő végezze a saját dolgát. Tehát, hogy így kiegészítik egymást, és mind a kettő tanulja. Az egyik mondjuk ebben már fejlettebb, a másik még nem annyira, de mind a kettőnek van tanulnivaló abból, amit egyik és másik is csinál. Úgyhogy ez így történik valahogy így az energiacsere, legalábbis én eddig így tapasztaltam, és akinél ezt így néztük, vagy figyeltük, ott még mindig működött is az elképzelés. Na, de akkor így aztán nagyon örülök, hogyha jelentkeztek így egyéni kivetésre, és minél több embernél látom vagy ezeket, hogy most működik-e vagy sem, mert hogy annál több mindenkivel tudjuk ezt megosztani, és nem csak ilyen, hát nagyon sok videót látok, amikor így beszélnek az energi, vagy az ikellán kapcsolódásról, de nem a konkrét dolgokról. Tehát, hanem csak úgy, wow, ilyen nagy szavakkal, amiből én nem tudtam mit kezdeni, mindaddig, ameddig így nem lettek ilyen tapasztalataim, illetve nem találtam meg így összefonódásokat. Na most megnézzük viszont azt, hogy ők mit gondolnak egymásról. Kettőt kérek, hogy hogy mit gondol a nő a férfiról, és a férfi mit gondol a nőről. Hát a nő azt gondolja a férfiról, hogy ahol van, az otthonában, az ottan neki nem túl jó hely. Ott ő nem érzi jól magát, hát szinte belebetegszik abba a helyzetbe, és akkor még kérünk rá, a házra kérek, hogy mit jelent. Hát pontosan azt tapasztalja meg, hogy nehézségek vannak, hogy nem működik ott, nem működnek a dolgok. Lehet, hogy régen működtek, vagy amiben ő hitrendszer, amiben ő felnőtt, az valaha működött, és ma már másképp látja a dolgokat, és ezért így nem működik, és ezt így nem tudja magában helyre rakni. Tehát olyan, mintha ezzel neki ilyen belső konfliktusa is lenne, illetve ez a tanulásának a része. Ugyanis itt megint megjelent a számomra remetét is jelentő özvegy férfi, aki úgy gondolkodik el dolgokon, hogy közben abból ő lelki fejlődést is ki fog hozni magából, úgyhogy és akkor a betegségre kérnék még. Úgyhogy ez nem hiába való ez a perlekedés. Igen, a betegség az az, hogy lehet, hogy erről már nem is beszél senkinek sem. Vagy azért gondolja a női fél, hogy már nem beszél neki róla, hanem korábban beszélgettek erről, és most, hogy a férfi ezzel az átalakuláson megy keresztül, akkor ez most már nem téma közöttük. A férfi részéről azt látom, hogy ő úgy gondol a nőire, mint hogy az égiek által küldött, hát nem szerencsétlenségnek mondanám, hanem egy olyan nagy égi csoda, amiben benne van a szenvedély, a tűz, a vágy, minden szinten, tehát nem csak a testi, hanem a lelki szintű tűz és szenvedély, és akkor erre kérnék szépen még a szerencsétlenségre, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatban.
Lehetséges, hogy itt hármas kapcsolódás van közöttük, tehát mint ahogy mondtam az előbb is, hogy valamelyik vagy mindkettőjük jelenleg kapcsolatban van, és így áll a kettejük ikellán kapcsolódása, és ez a kapcsolódás, ez viszont, mint mondtam, ez mindenféle szinten, testileg, lelkileg, szellemileg megvan közöttük, láthatatlan energiaszálak, tömege kapcsolja őket össze, és valamiféle ígéretek is, amelyeket én most itt nem azt érzem, hogy ebben a inkarnációban tettek, hanem valahol valamikor. Tehát amikor ők például az Ikerláng kapcsolódásukat elhatározták leszületés előtt, vagy ahol ez megtörtént, akkor ott megszületett közöttük ez a fogadalom, ez az eskü, hogy akkor csináljuk, mert hogy ez most nagyon fontos. És akkor lássuk itt még az állandóságra, hogy mit tudhatunk meg. Hát a férfi még azt is gondolja a nővel kapcsolatban, hogy nagyon-nagyon szeret vele lenni, nagyon élvezi a társaságát, az energiáját. Én azt gondolom, hogy ez leginkább abból ered, hogy ő még nem annyira tudatos, mint a női fél, mert az előbb láttuk, hogy a női fél az mintha egy kicsit előrébb járna ezen a energetikai úton, és a férfi az még nem tart itt, ő még csak azt érzékeli, hogy nagyon szereti, ha együtt vannak, és az nagyon jó érzést vált ki belőle, és ő így éli meg ezt a különleges kapcsolódást. És akkor megnézzük azt, hogy érzésben ők mit éreznek egymás iránt, milyen érzéseik vannak egymás iránt ennek az ikerlángpárnak. Kettőt kérek a nő részéről, hogy mit érez a férfi iránt. Mit érez a férfi iránt? És a férfi mit érez a nő iránt? Hát a nő azt érzi, hogy ő az isteni társa, tehát ő olyan, mint a tudná, inkább így mondom, ő bizonyossággal tudja, hogy a férfi az az isteni társa, akivel neki elrendeltetett már nagyon régen, nagyon, nagyon magas helyen, hogy ők találkozzanak, és akkor még itt a találkozásra, a látogatásra kérek. És annak ellenére, mint mondtam, hogy ez egy ilyen valószínűleg többes kapcsolódás, mégis, vagyis hát úgy, vagy ezért váratlanul történt az ő találkozásuk, és minden szinten megélik ebben a kapcsolódásban az egymáshoz való tartozás érzését, a tüzességet, a szenvedélyt, hát mindent, amit egy ilyen kapcsolódásban lehetséges, és elég intenzív tud lenni, még akkor is, ha nincsenek együtt. És akkor az állandóságra is kérek. És ha például neki, a női félnek van kapcsolata, akkor az a kapcsolat is hát nehézségekkel küzd, és mint az előbb mondtam, ez a beugró kérdés, hogy meg tudja-e azt oldani, le tudja-e abból vonni a következtetéseket, megérti-e, hogy az miért történik úgy, mi az, amit ebből tudni kell, mi az, amit ebből fel kell oldani, és akkor itt egész biztosan tudom mondani, hogy muszáj muszáj önismerettel foglalkozni, mert anélkül nem fogja megérteni
ezt. Épp ma hallgattam egyébként sokadjára a Daubner Bélának az egyik előadását, amiben pont erről beszélt, hogy spirituális út az ő véleménye szerint önismeret nélkül nem létezik, és maximálisan egyet tudok érteni vele, és itt is ezt tudom mondani, hogy muszáj ahhoz, hogy ez a kérdés, a beugró kérdés meglegyen, ehhez muszáj valódit. Ja, és tehát amikor azt mondja valaki, hogy spirituális úton járok, de nem őszinte magához, nem ismeri be azt, hogy most mit ragaszkodok, mert például nem tudom, ha csak azt hajtogatja valaki, hogy nem tudom elengedni a másikat, akkor ott az ego dominancia megvan, és azon nagyon keményen el kell kezdeni dolgozni, az a legelső, illetve hát az önismeretnek az a legnehezebb, mire oda elérünk, hogy kiegyenlítjük az egónkat. Na, és akkor megnézzük a férfinál azt, hogy ő mit érez a nő iránt. Hát ő határozottan úgy érzi, hogy nagyon-nagyon szerencsés, hogy találkoztak. Teljes lelkéből és szívéből érzi ezt a szerencsés állapotot, vagy ezt a szerencsét vele kapcsolatosan. És akkor még a szerencsére akkor kérlek szépen, miért van itt ez a bíró? Na, milyen gondolatokat ültetett el benne? Egyes esetekben lehetséges, hogy olyan vágyakat ébresztett benne, ami már úgy gondolta, hogy hát ő erre már nem is lesz képes, vagy sosem volt képes, és ez meglepte őt, sőt, kifejezetten váratlanul érte, úgyhogy, és ez nagyon is fontos az ő életében, és ez nagyon fontos, hogy itt ezt így megtalálják egymást között a hangsúly, vagy az összhangot, még akkor is, hogyha ez ilyen hangsúlyosnak tűnik, de az is. Tehát itt nagyon nagy motiváló erő a kettejüknek a testi kapcsolódása. Amikor így egyénileg szoktam beszélgetni emberekkel, akkor nekik el szoktam mondani, hogy ez milyen hatással van az egész emberiségre, ezek az energiák, úgyhogy tényleg nagyon nagy. És akkor még kérnék a lelkészre is. És annak ellenére, hogy nem úgy indult, de mégis úgy érzi, hogy ez nagyon mély szerelemmé változott benne, amit ő érez a párja iránt. Úgyhogy ez nagyon-nagyon szép érzések. És megnézzük akkor, hogy hogyan alakul a kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Arra kérek, hogy hogyan alakul ez az ikerláng kapcsolódás a következő 1-2 hétben. Nagyon-nagyon fontos az ő kapcsolatuk, az egész mindenki számára. Annak is, aki nincs ilyen kapcsolatban. Szóval, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben? Elképzelhető, hogy valamilyen isteni, égi terv részeként, úgymond, a közöttük lévő távolság az valahogyan csökkenni fog. Lehetséges, hogy pontosan annak a szenvedélynek a hatására, vagy vágynak a hatására, amiről az előbb beszéltem, hogy itt az ő egy ilyen ikerláng kapcsolódásban az kulcskérdés, hogy az nagyon működik,
és akkor most megkérdezem, hogy mit jelent a tolvaj, mert hogy folytatni akartam, akkor megvárom, hogy mi jön ki rá. És a szenvedély, vagy a szerencsétlenségre is kérek. És azt akartam mondani, hogy ez a nagy vágyakozás, amit ők egymás iránt éreznek, ez elképesztően nagy belső harcot és vitát okoz nekik, aminek hatására váratlan események is történhetnek, ami azt jelenti, hogy egyszer csak egyik vagy másik fölhívja egymást, és akkor találkozunk, és mindennek a mozgató rugója, mint mondtam, ez a nagy tűz, ami lobog bennük köztük, és akkor még itt a katonatisztre kérnék szépen. Hát úgy látom, hogy csak ezt ismétlik a lapok, tulajdonképpen az, hogy ez a távolság, amit ők megélnek, az nagyon nehéz számukra, és a változtatásra, változásra ösztönzi őket, illetve arra, hogy a múltban meglévő hármas kapcsolódás, meg félelmeket azon is változtassanak. Tehát minden félelmet, amit az elején is láttunk, hogy ők kezdik maguk mögött hagyni ezt a bizonytalanságot, és itt megint azt erősítik meg a lapok, hogy ezen az úton mennek tovább, tehát hogy már nem bizonytalankodnak, hogy nekik dolguk van egymással, hanem igenis nagyon is oda teszik magukat ezen a téren is a következő időszakban, úgyhogy azt látom, hogy ők nagyon is haladnak előre, még ha látszólag kis lépésben is, de ezek energetikailag nagyon nagy változások, és remélem, hogy sokan vagytok a nézők között olyanok, akik ezek közül sokat megtapasztaltatok, amit elmondtam, mert az azt jelenti, hogy a következő 20 évetek nagyon szép lesz. Nekem megvan magamnak erről az elképzelése, és azt gondolom, hogy ez azt feltételezi, hogy azért sok mindenkinek lesz nagyon szép időszaka még a hátralévő életében, úgyhogy örülnék, ha megírnátok, hogy ti ezt hogyan élitek meg. Ha egyénit szeretnétek, akkor a leírásban ott van az elérhetőségem, meg a link, amelyiken csak úgy személyest kérhettek, ugyanilyen személyeset. És ha tetszik, akkor kérlek, lájkoljátok, és iratkozzatok fel, hogy minél többen legyünk, és hamar elérjük az 5500-at, hogy akkor ilyen doppergés jöhessen, és akkor még mást is mondjak, mint amit most mondtam, és egyébként pedig köszönöm, hogy itt vagytok, és nézzétek a csatornát. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!